szám? Oké, tehát nagyon gyorsnak kell lenni a kormányon, mert hogy az erő is nagy, ami hátulról ér bennünket. Indulhat a következő. És sokat kell tekerni a kormányon, hogy megállítsuk a jármű oldalirányú mozgását. Azaz, igen, jó az irány, de azonnal tekerd a kormányt. Így van, és a kóporungot ne felejtsük. Tudom, ez így elsőre kicsit sok, pont azért is vagyunk itt, hogy ezen a helyen tapasztaljuk mindezt meg. Itt van bukótér, van hely. A 11 méter csak addig mondom, lehet indulni. Körülbelül 3 autópályasáv szélessége. Tehát, hogyha bal szélén végzünk, akkor az körülbelül olyan, mint hogyha baloldali palánkba kötnénk ki. Azaz, az irány itt is jó volt, gyorsaság. Így tekerjetek többet a kormányon. Ha balra megy az autó feneke, akkor balra kormányzunk. Ha jobbra megy, akkor jobbra kormányzunk. Egy kicsit ilyen síelős mozdulat. Lehet jönni?